Sziasztok, mi vagyunk a Mester drukkerek, ahogy ígértük, videóáradat. Ez itt az első része, a videó, az áradás kezdete, és ez a Hunger Game 3-as szervere. Úgy fogok csinálni ezt a videót, hogy ezt a videót egybe rakjuk az összes, amit beszélgetek mutatni, csak nem lesz az átmenetek, nem lesznek meg, vagyis meg lesznek vágva. Na igen, és ahogy mondtuk nektek, nem mozduljatok ki a házból, mert veszélyes, és inkább nézzétek a YouTube-on a Mester drukkereket. Balázs, írt neked valaki. Nem tudom, most figyeljünk másra. Na, akkor srácok, így beszélni veletek, mutatni a kedvenc szerverünket, az az Arena 2-es. Vagyis a kedvenc arénánkat, az az Arena 2-es. Várjatok meg! Jó, jövő. Megvárjuk az Ádámot, de szerintem én megpróbálok már bejelentkezni ide, ha sikerül, de nem. Annyira sokan állnak itt, hogy nem tudok tőlük bejelentkezni. De Csajci, ne ugorjál már itt! Én bejelentkeztem, csak már elkezdődött, meg kell várni. Vagy menjünk addig másikra. Ja, akkor megmutatjuk nektek a másik kedvencünket, az a kalózhajó, hogyha odaférek, de az is tele van Az 5-ös, nem? Az 5-ös, igen. Menjünk az 1-esre, azt Az 1-esre, de azon mindegyiken van most valami, de nem tudok hozzájönni a büdös táblához, se 100-on állnak ott. Na. Hát akkor srácok, szóljatok, hogyha valami eredményre jutottatok. Most... Nem tudok, mert ott van. Hogy állnál már el? De minek kell mindenkinek ugyanazon a helyen kell állnia? 2-es, 4-es, 6-os. Hogy... De nekem... Álljál már be elém, Ádám! Én szeretnék rámenni a táblára. Én is ide. 4-es. De pont az arcomba állsz, pont, annak oda kell állnod. De... Na, volva sikerült volva bejelentkezést csinálni. Én az 1-esbe bele... Inkább menjünk a 3-asba. Mindenhol kell várni. Aha, akkor bemutatjuk nektek a 3-as szervet, ez nekem még új, de azt hiszem már bent vagyunk, azt hiszem már Balázs bent van, Ádám bent van. Én benn vagyok. Ádám? Melyikbe vagytok? Hát amiben Én a mondtad. 3-asba. Ja, abban én is bent vagyok ma. Itt vagy előtte, Ádám. Tűz. Ezt érzitek, srácok, én hol vagyok? Engem nem Hol vagy? állított rá erre a vízbaszra. Nézzétek! Hogy a kedves nézők is látják, szépen jelugrándozok. De jelölje indblokk! Én nem vagyok rajta a tábla. Ja, már kezdődött? Nem tudtam kivenni semmit. Nem baj, én is inkább előre indultam. Itt van egy dugott hely, itt van egy eldugott hely. Én már kimentem abba a templomból. Ha veszitek az adást, én már kimentem a templomból, hogy a kedves nézők is láthatják. De szép itt a külső. Hát menjetek már ki, srácok, itt nagyon szép. Hol vagytok, srácok? Én már kimentem az egyik kapun. Hát az nem jó. Engem meg Most mindjárt itt volt fent a megismertek. fehér hegynek a nem sokára legtetején. Nem, itt volt egy nagy fánál, nagyon nagy fánál. Oké, Máté, hamarosan jövök, érted szerintem. Én meghaltam. Srácok, ne gyertek értem, meghaltam én is. De a gyereknek nem értem, nekem fel volt töltve az életem neki. De hogy engem előbb ütött ki? Én direkt töltögettem 1000-szer. Hát nem tudom, de hogy csináltátok, de én még élek. Jaj, ne állnátok már előttem. Melyikbe lépjünk? Az 1-esbe, nem? Te is meghaltál, Balázs? Én beléptem az 1-esbe. Ja, Oké, igen, akkor elfelejtettem én is. nektek elmondani, hogy van egy új társunk. Én is beléptem az 1-esbe. Az új társunk az Ádám, a Superman skinbe volt ő, és akkor kicsit kibővöltünk. Hát lehet, hogy lesznek olyan pillanatok, amikor én nem leszek bent, csak a Balázs meg az Ádám, és akkor várjuk, hogy kezdjük a játék. Na, és akkor, hogy mondtam, valamikor ketten csinálnak videót hétköznap.
Én addig itt szépen itt várok, csak azt sem tudom, hogy merre kéne menni. Merre kell... Ezt én sem tudom, itt van. Itt Elkezdődött a játék? Nem, még gyere be! az egyesbe. Még van bőven. Várjatok! Siessimet én előbb sürgettem, ha mielőtt szóltál volna. Hát de miért sürgeted, Dick? De még jöhet. Még jöhet. Beléptél? Még nem, hát miért sürgetitek? Próbálok meghalni. No, meghaltam! Gyors, ne sürgessétek! Sietek! Go! Nem sürgetem, csak mielőtt azt mondtad volna, akkor már sürgettem. Akkor a kedves nézőknek Hányasba vagytok? az egyesbe Balázs, hogy a kedves nézőknek szeretnék elmondani, hogy akkor szép itt várunk az egyes szerveren. Nem vagyok. Akkor látjátok, Balázs is bent van, és akkor várjuk, hogy elinduljon ez a játék. Jé, Ádám, ott van. Ott van Merre Ádám. kell menni? Túl vagy. Oda kell menni, ott vannak, föl kell mászni a csesszekhez. Nem kell felmászni, a közepén van. Megvan. Ott a közepén, és föl kell mászni az indákon a Nem! csesszekhez. Balázs, nem! Én jobban tudom, én már játszottam ezen. Én is. A közepére kell bemenni. De ott fönt is vannak csesztek. Jó, de akkor a közepére az egyszerűbb, ott gyorsan. Menjem ma, én itt futosgálok. De akkor itt most mi szépen is várjuk, hogy induljon ez a hülye játék. Sürgessétek, Na, na. sürget, most valaki sürget. beindította a sürgetést, jól van. A 20 másodperc múlva kezdődik a játék. Akkor ezt az egyet még végigjátszok, és utána akkor átmegyünk a másik videóra. 3, 2, 2. 1. Totálom valaki. Van cuccitok. Nekem nincs. Nincs. Mindent elvettek előlem. Előlem is, és elkezdtek ütögelni. Engem is. És meg is öltek. Én most dzsungelt Én meg csorcsozok. lelőttem egy gyereket, én még itt maradok spavon. Vagy nem. Én még itt vagyok fent. Ádáknál. Hát de jó, hát mi nem szereztünk semmi cuccot, mert mindenki elvitte előlem. Én szereztem már, miért nem jöttetek fel? Vannak itt ilyen megbújtatott chestek. Én azokat rabolom ki most. Máté, én azt mondtam az elején, hogy oda kell menni. Ó, Golden Apple! Meghaltam. Nem tudom miben. Én meg élek. És most né... Futok én, most meg futok! Szállok, hasítok, éjjel-nappal lollipop. Szállok, itt a dolog, fagyi helyett lollipop, Marci, gyere velem, miattadik a szívem. Na, de jó, szersz én Golden Apple-t. Azt tudjátok, hogy ilyenkor nem vagytok normálisak. Hát, ez van. De sem vagy néha komplett. Na, Há. Hát én... halljátok, srácok, vagy na, nézőink, meg fiúk, Ádám meg Máté, igazunk is volt, hogy a videóállatatból maradjanak benne, mert szakad a hó. Igen! Elég ironikusnak mondtuk ezt. Megjósultuk. Nem biztos, hogy mindenhol szokott. Egész Magyarországon nem biztos. Srácok, nagyon nagy baj van, laggolok, és egy aramelvét egy gyerek követ. Vagy nem? És az nekünk nem baj. Az csak ti vagytok, Bazd meg ott. A roncsba. Ezt már kiütették. Ja, akkor megpróbálok embert ölni. Hát akkor próbálj. Öld meg magadat legegyszerűbb.
Mintha ezt már láttam volna ezt a szervert egy videóban, vagyis ezt az arénát, de nagyon olyan déjà vu. Déjà vu. Akkor srácok, ez, ahogy mondtuk, ez egy ebbe videó lesz, ezért nem lesz ma több, mert technikai okok miatt más néven vendégségbe jönnek hozzám. Aranymelvértes gyerek. Most félek tőle. Mindjárt inkább felmászta az indákon. És feljutok a fára. Dzsungel Jim! Várjál, de ezt nem te mondtad nekünk Az tegnap? George, nem? De ez mindig Jungle George. Ádám, nem ezt a szervet mondtad nekem egyszer? De. Ja, jó. Igazad volt, tényleg jó. Na, akkor ezt így szépen, tényleg szárvélyezek. Így szépen, mint egy ilyen hajótörött, vagy légi katasztrófát szenvedett géppel, olyan úgy töltöm el. Na, én most így szépen így felmászok egy nagyon nagy fára. Máté, nincs kedved feldobni a talpad, mert mi itt szaladgálunk, mint valami agyafogyatékosok a spávon. Hol? Hát tudod, itt a medencéne. Körbe-körbe, benne a vízbe, fönn a tetőn, lenn, mindenhol. De van, Legalább akkor nem fogom megölni, srácok. Emlékeztek, mi azt mondtuk, hogy még egyet végig játszunk. Én most ezt végig megpróbálom kedves nézőknek bemutatni ezt a mappot. De ők lehet inkább megmutatjuk nektek a legkedvencebb helyünket. Ez üres. Hát, én még megvárom, hát aki nyírják egymást egy-ketten. Aztán elbújok, és utána elkapnak, Nagyon fura, srácok, én itt látják a kedves nézők is, elég ilyen feketeséges helyeket látok. De nagyon fura ez nekem. De nagyon, és nagyon. Cirkusz. Circus, I like to move it, I like to move it. Ó, majdnem meghaltam. Azt a volna jó is. Nem indulunk meg a Starban. Tehén. Jaj, Balázs, Levélgyilkos vagyok. Egy szegény fálát török. Szegény Hallod, Ádám, állatfát török. hívjuk Bratyódat is. Pontosan. Hallod? Ha mi elveszítjük, ő megnyeri. Inkább ne hívjátok, mert akkor kikaptok. Kitől? Szóval. A tesódtól, Ádám? A tesódtól kapunk ki Minecraftba? Nem. Megint! Cuki kis állatokat török, de nem tudom miért, olyan jó érzés. Hajj meg te zombi! Vagyis te pig! Elraktam Move it, elraktam, megint meghatál te. Chicken! Gyere te vissza, gyere te hülyeség. Gyere te csirke, kösz. Máté, ezután melyik szerveren fogunk játszani? Hát ezután inkább, hogy megváltoztatjuk a véleményünket, vitálat, és akkor Hunger Game 3, azt most játsszuk, és akkor utána Sky Mobs. Hát nem nektek a Goose and Mobot, de ez egy másik, ez a Sky Mobs, és szigeteken kell így ugrálgatni, hogy a Sky Hunger Game, vagy ilyesmi féleségre gondolok. És olyan. Nagyon jó. Hát most meglátjátok, hogy milyen, mert nem annyira sokan szoktak rajta lenni, ahogy megnézem mindig. De akkor ezt fogjuk megcsinálni, ezt még sosem próbáltuk ki annyira. És itt is csak legalább mobokat kell ölni. De attól, hogy elvesztjük. És a cuccokat sem vesztjük el.
Na. Máté, te még mindig élsz. Jaj. Ja, szépen még csak úgy járkálok körbe-körbe, és szépen még egy chest, még egy chest, még egy chest, és már találtam aranykardot, még egy chest, még egy chest. Hamis a hangod. Ilyen, hát nem hamis, hanem ilyen erotikus. Azt inkább hagyjuk. Na, ahogy mondtuk a legelső videónkban, hogy szívesen fogadunk el bármelyik szerven bármilyen adomány, pénzadomány, bármilyen adományt elfogadunk szívesen. Ja. De akkor írjátok meg nekünk, hogyha küldtek nekünk adományot, akkor még azt hiszük, hogy kértek tőlünk valamit, például ahol lehet így bizniszelgetni. De nem tudom, miért nem találok meg senkit, sem tudom alt megölni. Hé, 3-an vagyunk. Bújj el. És valaki meg, és úgy is fogadják meg. Megnyerem, gondoljatok bele. Akkor mi is kapok? Bújj el, mint Samu meg Frodo a megyében. Ja, én még megvárom itt, meg a jó kis aranykardommal, és akkor megpróbálom kinyírni egy-két embert. I like to move it. Még egy chest! És az dupla. Aha, köszönöm szépen a jó Istenem, köszönöm. Steak, Mit kaptál? alma, aranysisak, vasrá... És aztán a kis csontjén van a teljes készletet. Berak. Jaj, de szépen nézek ki én. Olyan szép vagyok. Ja, ezt inkább hagyjuk. Nem, gyönyörű vagyok a játékban, olyan jó se. Ti nagyon bénák voltatok, miért nem futottatok el? Balázs, láttad, mit írtam ki? Ömberek. Ja. Na jó, Máté, lőd le magad, halljátok srácok, aki megnézi ezt a videót, tudja, hogy a Máté azt szokott kiesni először. Mi mindig az utolsó pillanatokba esünk ki. Nem fogok én kiesni, én csak járdogálok, azt hiszem, hogy merre kell mennem. Én már elvesztem, csak úgy járdogálok körbe-körbe. Eléggé bírámik az idő. És aztán ezt be mutatják nekem. Köszönöm, hogy a kedves kisfiam mutatja, hogy merre. Hol vagyok. Megértse ezt! Júj, már egy életem van, hogy ugráltok. Láttad, Balázs? Hoppa. Eléggé csapkodnak fölöttem a villámok. Nem tudnak ráállni. Ez... Eléggé szép este lesz. Hári János. Jó, ott van valami király. Zombik! Az ki a halál? Máté, add már föl. Úgyis el is... Hári János. No, ez is egy zombi! Megkaptam rohadt hús, de jó. Szegény vagyok, szegénynek születtem. Máté, es már ki, hát azt ígértük, hogy több videóból fog állni. Több Te meg videó, itt 800 de akkor percet. még gyors ezt megpróbálom túlélni. Túl érdekelni. Hát én még nem akar... Na, visszatértem a spawra. Szia te fal, szia te kutya. És meghaltam, megöldettem magam egy kutyával a spawon. Na akkor srácok, ennyi volt az Hunger Game 3-as szerverek a bemutatója. Akkor sziasztok! És akkor mutatjuk a következő videót. Sziasztok! Akkor itt jelentkezünk a videónk a Sky Mobs részével. És akkor bemutatjuk nektek a főtért, ide feljutottunk egy pár kör tetejére. Ide, hogyha feljutottok, itt van egy kis meglepi, más néven, hogy kiírja, hogy ügyes vagy. És ügyes is vagyok. Igen, köszönöm. Hát jobban, mint te. Hidd el, valamiben talán vagy ügyesebb. És az sok minden is. Én jobban tudok nálad menni, hát ne viccelj, én tudok jobban, nem te. Nálad nincs. Na, hello, Mizu! Ez itt a videó folytatás, megerősítem Máté mondatát.
Na, akkor mi szépen így leugrunk, mert nincs cuccunk, de azért lejövök még magamnak egy T-kit kezdőt. Kezdő. T. Aj, bocsi, nagyon meg vagyok fázva. Kit. Jó. És akkor behozom ezt magamnak, és akkor szépen beírtam a kitet, és most felrakom a kitet. 1, 2. Ez inkább gyors le kéne dobnom magamról, mert eléggé, hát eléggé rossz bőrben vagyok. Meg kell ma töletnem. Na, mindenki fönn van, akit kezdő. Nem, én még leszedem magamról, Balázs. Kevés az életem. Az Ádám miatt leugrottam egyszer, akkor a nem tudom ki miatt ugortam le még egyszer. Nekem 1,5 életem van, mert én nem szórakoztam a lemászással. Én leugrottam egybe. Na, akkor én gyors kinyitottam magamat. Hát most nézzétek meg, hogy milyen szépen kinyitottam magamat. Akkor ezt inkább gyors megmutatom, hogy hova kell menni. Gyere Máté! Gyere Ádám, menjünk a Máté után. Hát nem menjetek, meg kell fordulnom. Jaj, tényleg itt kell lemenni. Ja nem, de azért kíváncsi vagyok, hogy ez milyen. Ez mi? De most ti hol vagytok? Kérdezzük el, srácok, itt van a kitek, itt vannak a kitek. Itt ezen a lépcsőn. Na, itt kell lemenni, srácok. Én most már itt is megyek, és bepotyolgok egy szép kis vízbe. Pancsi. És akkor itt kell, hogy a hunger, hát hogy az... Hát... Hoppa, ott egy pigi, és meghaltam. És most felveszem a kitkezdőt. Akkor szépen felrakjuk a cuccit. Felrakom a cuccot, és akkor megyek igazi harcra. Hé! És várjatok egy kicsit. Jó, én nekem is még át kell rendezni a cuccaimat, mert rendezőmániás vagyok. Mátét azt megtaláltam, az a lényeg. Ja. Várja Máté egy kicsit. Meg gyémántkard, igen. Kőkard, jó? Jól van. Srácok, van adod a kőkardot? Azt én nem adom, az nekem kell. Ő az én kicsikém. Ő az én kicsikém. Kis gyémántkardom. Nem a gyémánt kell, a kő. Azt nem tudtam felszedni. Ezt nem sikerült. Én egy gyerekkel bizniszeltem, adott egy gyémánt, és akkor meg egy gyémántkardot. Jó, neked. Megint valaki dobja ki a portálkönyvből, igen. Mágius könyv. Na, szedtem el valamit a... Igen, szedtem fel az ilyen... Véggyöngyöt szedtem fel. Hopp, cili, hopp, haj. Van most más srácok ennek. Fiatül aggódtam egy kicsit. Aj, bazd meg. Hé, látlak Balázs. Azt te vagy? Aha. Ja, ne. Nem te vagy az. Én gyors még ide rerakom magamnak, amit akartam. Srácok, nézzek milyen nagy meglepetés. De ne adok bele senkinek, 16 van. Na, én akkor... Hol vagytok? Na, én megyek le most. Megyek le. Akkor adios, amigos. Vagy nem? Ja, de. És jó van. Pok. Hé, azért az a gyémántkard hatásos a moboknál. Egyből kinyírtam. Kis majmot. Inkább én itt nem akarok átugorni. Az a szöveg. Tesz. Na, én már szépen öltem már egy szörnyű. Látszik, ez nagyon jó ez a hely. Baszd meg, ez mi volt? Papucsátka! Hé, ez egy szép.
Egyszer közöttem és már meg is volt. És meghaltam. Balázs, te hol vagy? Hát elvesztettem a Én nem cuccomat. tudom. Cuccot én Tudod, már... hogy nincs. Hogy ne? De elvesztettem. Hát itt mászkálok össze-vissza. Na. Ma után pénzt kapok. Két kezdő. Két gold. Két zombi. Két ninja. Akkor legyen a kis fedrítő. 2 gyémántkardom van, megint bizniszeltem valakivel. Hehe. És mit adtál érte? Mi? Adja Semmit, el. megkérdeztem tőle, hogy mennyi gyémánt cuccod van. Sok, és mondta, hogy igen, sok van neki, de csak ennyi feleslega volt a sisakja. Mert a többi kell neki, és mondta, hogy akkor ad valamit ajándékba, és adott egy enchantolt kardot. Na jó, én meghaltam. Adj gyémánt kardot. De hogy adok? Basszus, én elhagytam a gömböket. A roncsba. Hát, arrancsba. A roncsba. A roncsba. Hálénda. Jó, van, szerintem mi srácok, szerintem mi itt már kórus eset tartunk, szerintem. Kórus. De szerintem, na akkor gyorsat én még itt lemegyek, és akkor jelentkezünk majd, akkor a következő videó az lesz majd a Pineball szerver. Jajjám! Kilenc, 8. Kidob. Na. Igen, megtartta ezt a Marcus, ezt a szövegeset. Mob piszkáló. Ez jó név. Hogy mindig felszállom ezt a hülyeséget. Na, én most már feltettem a cuccot. Na, és akkor srácok, én mentem. Hé, láttad a Balázs? Szépen néz. És meghaltam! Odaugrottam, ahova kellett, és meghaltam. Jó? Ádám! Kicsit Kell fizettem. vaskard? Kell vaskard? Kell vaskard? Kell, de én mit vagyok lent? Hát Hol akkor Mit valahol, itt mászkálok. ad még egyet még megpróbálok így ölegetni, és akkor hát akkor még megpróbálok ölegetni egy kicsit. De szinte akkor inkább követem a Balázsékat, akkor srácok ti lementek, akkor én követek titeket. Jó? Úgy, én nem akarok én leugortam, srácok. Mikor megyünk paintballozni? Hát még akkor srácok, ha még gyors, ha egyszer meghaltok, akkor Én is meghaltam. Hát akkor még megvárjuk. Na, valaki Hol kell menni csatázni? Ugorjatok le! Ugorni. Ott voltál Balázs pont mellett, ott kellene leugorni. Valaki van, nem lemutott? Áj, te hülye magma kúp! Hogy basszád meg! Ja, hogy itt kell leugrani. Én most már átmentem. És ha itt kijönnek, akkor már ölhetnek, nem? Igen, megölheted őket, meg ők is ölhetnek téged, embereket nem ölhettek. Na, ahogy mondtuk ezt a szabályt, én szerintem akkor folytatjuk a következő videóval. Sziasztok! Sziasztok! Akkor sziasztok, mi itt jelentkezünk a Pineball résszel, és akkor az előző videóban, ahogy mondtuk, akkor a Guns N' Mobs-ba nem lehet embereket ölni, és ahogy bemutattam nektek, hogy mi a lényege. Máté, eltévesztetted nem Guns N' Mobs, hanem Sky Mobs. Igen, sajnálom a tévedésért. Na, akkor megnézem, hogy mikor kezdjük a játék. Hát eléggé sokára kezdődik, addig még gyors hátradőre. Itt a PB Red, nem? Redes legyen. A PB parancsok az a Pineball, és akkor ott vagy a csapat Red, vagy Blue, vagy még a stb. Parancs. Én beléptem a redbe. Én is. Ugyanúgy. Na, Máté, ahogy az elején mondtad, amit tévesztettél, na, látod, ezért vannak társaid, ezért vagyunk mi.
Igen, a pénteken sajnos nem tudunk videót csinálni, mert egy kis technikai gondom akadt, mert ilyen texture packet raktam rá, ami megvezette a mesterenség, de megtaláltam, úgyhogy letöltöttem egy ilyen, úgy letöltöttem a full Minecraftot, azt hiszem, hogy azt tudtam, de nem tudom pontosan, és ott találtam meg. Csak még gyorsan itt ellenőrzök a szekrényembe. Elzem a féltett kincsemet. Azt nézem, mert a vendégségben van egy kis zselkönyv, azt nem akar, hogy hozzáérjen. Ja, jó van, akkor rakd el. Na, mint ahogy Máté mondta, hozzájuk ma jönnek vendégek, és akkor nem tudunk több videót csinálni. De még megcsináljuk. Na, és reméljük tetszett nektek. Megcsindul, srácok, megcsindul. Kezdődik. Hol vagytok? Gyertek, menjünk csapatba ide le. Tracker, hol vagy? Tracker. Kaptam ajándékot. Mit? Balúz meg vagy? Balázs. Mi az ajándék? Srácok, itt van újdonság van itt. Fedeld. Balázs, fedeld le. Ilyen feliratoktól. Add utánom. Lehet, hogy kevés inkább etkom ezeket a feliratokat, mert így nem látok ettől semmi. De hogy így jobban a nézőknek jobb élményei legyenek. Nehogy csak ezt látják igazából. Hát itt egy kedves néző, a Ulla Bénoly TV-szek, és akkor már bent is vagytok. Hol? Hát úgy lehet hát vannak nézők is, azok a sárga pólósok, sárga kitesek. Hoppá, jaj, de szar. És hogy kell beírni? Hát úgy, hogy a PV-re, de csak szeket kell írni, de látjátok ez. Ó, itt a kék. Már csak egy életem van, kedves nézők, és akkor még bemegy gyors a csatába nézőként. És akkor nézem a Balázsékat. Akkor inkább megnézem gyors, hogy hogy nem látom. Inkább gyors megnézem. Itt. Jó, ez is statisztikák. Top, PVD. Most megmutatom a kedves nézőknek, ezt kell bírni, hogy várjunk, ki is javítom a PB perc. Beírom, és bekapcsoltam nézőként. Csak nem akar bedobni már a map. Na, hát akkor szerintem még egy kicsit még gyors megnézzük. Hát akkor bemutatom nektek ez itt a kezdőpont. Nem, srácok, inkább akkor berakunk nektek még egy videót. Egy plusz, az lesz meg a Sleep-ig tojásháború. Mert az volt az eredeti, de ezért berakjuk. De akarjátok csinálni nektek még 5 videót is, ha már videóáradat. Ha ne unatkozik. Ezt még eldöntjük, hogy Sleepig lesz-e, vagy valamelyik más, majd... Akkor most melyikbe lépjünk? Hát akkor sziasztok! Sziasztok! Sziasztok, mi a Mesterci Drukkerek, a utolsó játékbemutató a videóáradatban. No, menjünk a 11-esre. Így is, akkor bemutatjuk nektek a kedvenc mapunkat más néven. Majd bemutatjuk nektek az Arena 12-es, csak még várjunk rá kicsit. 12-est? Én 11-esből léptem. Srácok, gyorsan az Arena 8-ba, gyertek! Oké, Arena 8. Nem sikerült, hát betelt. Na, aki most szép nézem ezt a táblát, hogy mikor kezdődik el a játék. Most melyikbe lépjünk? Majd a 12-esbe. Na, addig, ha ne untassuk a kedves nézők. Ádám. Hm? Van egy ugyanolyan skinű gyerek.
Tudom. Nekem egy kicsit másod. Tök... Nem tudom pontosan. Na. Akkor itt szépen most van, hárman vannak. Nem sokára már meg kell halnunk nekik, mert én... Na akkor sokáig... De itt tömegnyomor van. Mi? Nem beléptem. Miben? Hova? Itt a gyásó nálam. Melyikbe léptél be, Ádám, könyörgök? Nem tudom, nekem az egyikbe berakott. A 12-esre rákattintottam. Akkor Hát jó, biztos, én a 10... szinte Alina 11-esbe kapcsoltál be, Ádám. Na nem sokára nálunk már kezdődik az idő, gyors öld meg magadat. Vagyis ugorj le. Egyszerű. Azt csinálom. Jövök. Csak nem tudom, hol vagyok. Na kezdjük a bejelentkezést. Én már bejelentkeztem. Gyors ugrálok a tábla előtt, gyere Ádám, gyere Ádám, gyere Ádám. Jaj, gyere gyorsan Ádám, gyere. Gyors, kattints a táblára. Jó. Rákattintottam, csak nem tudom. Az Ádám volt a 10. Júj! Te így bűzöttál már, Balázs. Hát én már a harmadik voltam. 3, 2, 1. Hát akkor Most. egy ásót így kell így használgatni, hogy így eldobod. A tojás, és égő tojásokat repít ki. Jajjám. És akkor ez a map, a kedvencünk 3 szintből áll, van az erdőszint, a bánya, meg az ender szint. Ender szint az utolsó, a végső halál. Na, itt igazából én nem tudom támadgatni, hanem inkább ugrálgatok, hogy túléljen, meg ha van idő, akkor tényleg így egy kicsit leugrasztok egy-két gyereket, és már sikerült is, hogy látjátok, és ebben mi a Balázsai, ezen a mapon mi királyok vagyunk, szó szerint. Érteném? Az ám. Én már 3-as szinten vagyok. Leesem. Teljesen? Ja. Én most estem le, ebben a pillanatban. Én is leestem már 3-ra. Egy nagy ugrás volt. Hát gyertek, mutassunk meg be egyet. mutatni a bányaszintet, mert tök gyorsan meghaltam, de azért... Menjünk be gyors az 1-esbe. Látszok, én még nem örömmel volt, az már... Igen. Addig lépjünk be, Balázs. Az 1-esbe én beléptem. Ó, én is. Na már ketten meghaltak, már csak 6-an vagyunk. Más néven, igen, azt hiszem 6-an. És 4-5-en, akkor még gyorsakon bemutatjuk nektek az 1-es arénát. Az 1-es... Az 1-es elértek komolyan? Én az 1-esbe. Akkor miért nem dobott be titeket? Ja, aréna Én 1! Aréna 1! Ja. Ja. Hát akkor ennyi volt a videóról, most már nyugodtan, látjátok, gyors, lépjünk be az aréna 6-ba. Oké, várj, akkor megyek az aréna 6-ba, megyek. Gyerünk, gyors! Megyek! Engem nem engedett be. Na, ez itt az aréna 6-os, ezt én már itt régóta ki akartam próbálni, ez nagyon durván néz ki. Szoszi van tesák. Nem értünk be, Balázs. Hát nem. Na, én már egy gyereket le is ugrasztottam. Gyere Máté, mutassunk be még egy közöset. Hát akkor várj, szinte nem sokáig fog ezt tartani, amit én itt csinálok, és le is estem. Akkor mit akartok? Valamelyikben lépjünk be. Valamiben lépjünk be. Hát Mondjuk a 11-esbe, az úgyis most 3-an vannak a 14-ből. 11-esen. Jó. Hát akkor gyorsan bemutatjuk nektek a másik kedvencünket, az ez lesz. Nem vagyok. Kezdődik is. Na, Engem nem enged be. lépjen már rá. Bedobott. Jóval kattintasz a táblára? Igen. Jó, klikkel. Kezdődik Máté. Igen. Bedobott. Engem. Na, akkor sajnos az Ádám egy kicsit szó szerint, hoppá,
Ha jól mondjam, hogy Whack. Na, akkor még ezt így gyors megpróbálok túlélni, és akkor szinte a videóinak, a világnak vége, és akkor szerintem már ki is mehettek, mert lehet, hogy elállt a hó. Na, hétfőn fogunk nektek csinálni, na én meghaltam. Hétfőn is fogunk nektek videót csinálni, mert hosszú hétvégénk van nekünk, vagyis nekünk van egy kis pihenőnapunk. Akkor sziasztok! Sziasztok! Mi voltunk a Mester MC Drukkerek!